Vigasztaló levél magyarok földjére. Jézus zsidó volt, és zsidók voltak, akik fölszegezték a keresztre, de Isten voltát reánk hagyta emberséges emberekre. Bár latrokéma a világ, s annak minden rablott pénze, sem az arany, sem az ezüst nem váltható békességre. Zűrzavar van ma a földön, istentelen, lopás, csalás, de akik ezt reánk hozták, azok számára nincs maradás. Gonosz a gonoszság bére, ki szemetet vet gaztarat, elpusztul, mint aki hitvány, csak a becsületes marad. Mert a derékembert Isten őrzi, s ő büntette a bűnösöket, bár Isten malma lassan őröl, de felőli a szemetet. Lesz Krisztusban békessége annak, kinek lelke tiszta, mindaz, ami rossz volt, s elmúlt, nem tér többet soha vissza. A szeretet nem gyűlölködés, tisztesség és nem csalás. A magvető munkájára ez hoz csupán jó aratást. Tanulj ember, tanulj magyar, az élet ma oskola, ki szeretetből levizsgázik, annak lesz csak jó sora. A hitványat, mind a pejvát, jóféle szél tova fújja, míg az igazat megőrzi az Úristen akarata. Egyszerű kis versikémet vidd el jó szél szép hazámba, hogy aki szavát megérti, legyen annak vigasz ára.